Látod azt a haláludas dobozt a zongorán? Igen. Az a dobozka rejt mindent, amit az életről tudni kell. Mit csináljunk most, Lenny? Akármikor. Akármikor, amikor fizetni akarok neked. Valami simli történik. Gondolom, te semmit se tudsz erről. Az éned egyik oldalát hatalmába keríti a csillogás. Hosszú, aranyozott dobozos, királyi védjeggyel ellátva, ami a jólét és a csillogás világába csábít. Nagyon finoman azt sugallja, hogy ez a cigaretta nemes, és hű barátod. De ez, Pete, hazugság. Már elnézést, ezzel mire célozgat? Nem célozgatok, hanem kijelentek. Ám az éned másik oldala megpróbálja felhívni a figyelmet a dolog másik oldalára. A túloldalra unalmas, fekete nyomtatott betűkkel azt írják, hogy ezek a díjsorba rendezett kis katonák meg akarnak ölni. És Pete, ez az igazság. Azt hiszem, elfelejtetted, hogy kivel beszélsz, te